Oláh János József Attila díjas költő, író, szerkesztő 1942-ben született Nagyberkiben. Az ELTE bölcsészkarára járt. Elvégezte a testnevelési főiskola edzőszakát is. 1994 óta a Magyar Napló című irodalmi folyóirat szerkesztője és az azonos nevű könyvkiadó vezetője. Felesége Mezei Katalin költő, szerkesztő, gyermekei közül János, Lackfi János néven szintén költő, író lett, Katalin és Mátyás pedig képzőművészek. Elérhetetlen föld, itt lakom a barna sisakos dombok oldalán, mint egy ezüstbalta olyan fehér a házam, kint esik az eső az ágak között, megbotlik, csontjai lehullanak a földre. Én a szobámban ülök egy háromlábú széken, körülöttem szerszámok porosodnak. Gondolataimban, mint egy mély folyóban lesüllyednek az emlékezés roncsai. Ismertem egy kovácsot, sokszor jártam nála. Én is vertem a vöröslő patkót, tudtam, milyen engedetlen a vas. Néha kiültünk a küszöbre, térdünknek támasztva fáradt karjainkat, és beszélgettünk. Nem volt a szívünkben semmi, ami kioltotta volna az évszakok roppant illatát, míg verőfényes őszi napokon a domboldal száraz füvei közül néztük a robogó fellegeket. Én Nagyberkiben születtem, ez egy Somogy megyei falu. Nagyapám ott volt kovácsmester, de miért születtem Nagyberkiben? Mert a szüleim nem ott laktak, hanem apám valahol Ganzmávakban, ugye azt hiszem akkor a Ganzmávakban dolgozott, és Soroksáron laktak, de ugye akkor éppen katona volt, mikor én születtem, és anyám visszament a szüleihez Nagyberkibe, és ott születtem. Aztán a fele, tehát a nyarakat meg a szabad időmet azokat Nagyberkibe töltöttem, mert mikor apám megjött, akkor megint följöttünk Soroksára, mert ő is kovácsmester volt, csak ő gyári kovács volt, kazánkovács, vagy hogy hívják, nagyapám pedig falusi kovács volt. És az írás az mikor kezdődött? Szóval hogyan jött a betű? Hát az a helyzet, hogy fogalmam sincs. Mondjuk arra emlékszem, hogy mit tudom én, a nagyanyámnál a Szabadföld kalendáriumban, vagy miben ott voltak ilyen kis cikkecskék, ott olvastam, amit az Ady Endrének is valami ilyen idézték, hogy jöttem a Ganges partjairól, hol álmodoztam déli verőn, a szívem egy nagy harangvirág, finom remegések az erőm, meg ilyesmi. De annyira, hogy azot nem tanultam soha, de ezek úgy megragadtak bennem, ezek a sorok. 1969-ben indultatok ti az Elérhetetlen Föld című antológiával, a úgynevezett kilencek, ez egy nagy generáció volt az irodalomban, Kis Berendel, Kutasi József, Mezei Katalin, Rózsa Endre, Rózsa Kovács István. Koncek Jóska, úgyhogy ez meg is van a 9. Igen. Miért szerveződtetek így csapatba? Másrészt mi volt az a koncepció, az arszpolitika, aminek mentén akkor elindultatok? Hát ezt most írtam én erről több mindent, nem olyan egyértelmű azért, mert hangvételben hát voltak különbségek, de valahogyan az irodalmi mentalitás az hasonló volt. Hát ilyen szociológiailag is gyakorlatilag ugye mind vidékről, vagy majdnem vidékről kerültünk az Ötvös kollégiumba, utána pedig egy évet a Rádai kollégiumba, ott egy folyosón lakott majdnem mindenki. Mi teljesen, hogy mondjam, ifjúi vaksággal nem számoltunk az alkukkal, meg a szükséges opportunizmus képességével nem rendelkeztünk, mert hát szinte senki nem jött értelmiségi családból. Nem vettük figyelembe, hogy ahhoz, hogy a pályán kibontakozhassunk, hát meg kellene alkudni. De hát ezt mondjuk Nagy László az előszóba is leírta, hogy ő meghallotta ezt a intonációt a versekbe is, meg egyáltalán a későbbi írásokat még nem ismerte, de valahogy megérezte, mert neki jó szeme és füle volt a látásra és a hallásra. Mi az, ami megvalósult abból, amit akkor kitűztetek, és mi nem? És miért?
Hát most én csak a saját nevemben. Mondjuk azért ez nem volt egy ilyen véd- és datszövetség, tehát nem volt egy irodalmi maffia, mert nyilván, hogyha az lett volna, akkor a saját érvényesülésünkkel sokkal előbbre tartottunk volna, hanem ez egy ilyen őszinte és megfontolatlan indulás volt. A civil életben ott nem tudtam elhelyezkedni sokáig, hát 17 vagy hány évig nem kaptam állást. Hát egész 89-ig egyetem után dolgoztam 2-3 évet, és utána konfliktusok miatt volt ez a milyen papír, amit küldözgettek mindig az ember után, és az volt benne, hogy a rendszer ellensége, meg fasiszta, meg mit tudom, milyen hülyeségek, Csepelről, és nem vettek föl sehová. Te az írásaidban, legalábbis a prózában úgy gondolom, hogy tényleg egy bizonyos embertípus, egy bizonyos korszak, egy bizonyos világképnek a tolmácsolója vagy, és ez tudatos. Tehát nem akárhonnan szerzed a történeteidet, hanem te valaminek a megírója vagy. Hát jól értem? így van. Tehát inkább, hogy mondjam, milyen restaurátori technikával készülnek ezek az írások. Tehát ahogy én elképzelem, ezek tehát az a kollektív emlékezetben megmaradt mondatok és történetek, amik lehet, hogy akkor se úgy történtek meg a valóságban, ahogy mondjuk a falusi emlékezet azt megőrizte pár mondatba, és ahogy eljutottak hozzám, és lehet, hogy én se pontosan úgy emlékszem, de ez az emlékezési technika, ez inspirálja ezeket a történeteket, és ezeket akarom elmondani. Ezek a történetek, ha nem írom meg, elvesztek volna. Mondjuk, ha van bennem hiányérzet, nem hiúságból, mert nyilván körülbelül 50 kötetet is tudtam volna írni, hogyha van rá időm, de ugye megszülettek a gyerekek, el kellett tartani őket, dolgozni kellett. Hát én itt éjszakai vagy hajnali író voltam, tehát volt olyan könyv, amit úgy tudtam megírni, hogy fölkeltem reggel 5-kor, és akkor 8-kor el kellett, vagy fél 8-kor el kellett menni dolgozni, akkor addig írtam, azt utána kész. Tehát egész életemben dolgoztam, azért mondtam, hogy én nem vagyok profi író, mert engem soha nem fizettek azért, hogy írjak. Én úgy gondoltam, hogy amennyi energiát enged a tisztességes íróságra ez a korszak, én annyit fordítok rá, de nem engedek a 21-ből. Az elveidből. Igen. Túlélő ballada. Látjuk, ami láthatatlan, álmunk téveszme alakban, döbben, mint szívritmus a semmi, csöndben kell megsemmisülni. Volt, s van vélt valótlanságunk, honnan más világra látunk, múltunk a jövőtlen, régmúlt, tudjuk, nincs biztosítékunk. Értjük, amit más nem érthet, éljük e kigyomlált létet. Lelkünk vak bazári majma, testünk pórázán acsarogma, énünk túl sok mindent túlélt, élünk elnémult tanúkként. Lázunk hűlő formalinban, fázunk, sejtjeinkben csönd van, hőhit, hűlt kételj hiába, omlik Isten kártyavára. Mi az, amit kaptál a hosszú távon a sporttól? Kényszer vitt rá, hát legalábbis a cselgányshoz vagy judóhoz a kényszer vitt rá, mert ugye Soroksáron ott a sok bukott gyerek is volt az iskolában, meg én meg jó tanuló voltam, kicsi voltam, szőke voltam, meg ugye néha tájszólásból beszéltem, meg, tehát mindenki engem akart megverni, és vert is alaposan jó sokáig, mert jó tanulót verik, mert azt meg kell verni, az minimum. Tehát meg kellett erősödni És akkor volt egy ilyen bukott gyerek, aki pártomat fogta, és akkor adott egy ilyen önvédelmi könyvet, amit én szépen végig elolvastam, és benne volt, hogy hogyan kell gyakorolni, gyakorolgattam, és akkor, amikor már úgy gondoltam, hogy megy, akkor, amikor a rajta nagy sellők pofonokat vágni, és bele akart lökni a pocsolyába, akkor alkalmaztam egy technikát. tájotos
és akkor ő esett bele a pocsolyába, de ebből aztán akkora balhé lett az iskolába, hogy igazgatói intőt kaptak, ki akartak vágni, mert ugye hát az rendben volt, hogy engem hülyére vennek állandóan, mert hát ez volt a világrend. De amikor én a rajtanácselnököt belevágom a pocsolyába, az már felháborító, úgyhogy még az volt a szerencsém, hogy ugye kitört az 56-os forradalom, és így a kirúgás. Megoldódott. Na és akkor mentem el aztán egyik barátommal cselgáncsozni, és akkor én ott ragadtam. 1997 óta a Magyar Napló főszerkesztője, vagy a folyóirat főszerkesztője, és hát a kiadó főszerkesztője is, és hát ha jól tudom, azért ez egy nagyon heroikus munka. Ebben a munkában hogy érezted magad, és hogy érzed magad? A pillanatnyi helyzetben kiadunk 2 folyóiratot, a Magyar Naplót és a Irodalmi Magazint, ami negyedéves lap, a Magyar Napló havilap, és idén 40-nél is több címet ad ki a napló, és ehhez nagyon kevesen vagyunk, és rengeteget kell dolgozni. Csak az a baj, hogyha az ember valamit csinál, akkor nem lehet megállni. Ugye a Schusternak is mindig lyukas a cipője, tehát nekem nagyon kevés könyvem jelent meg, mindig másokéval foglalkoztam. Hát most lázadtam föl, hogy itt már a halál peremén egyensúlyoz az ember ennyi idős korában, hogy hát azért a saját könyveimet is kiadom, tehát így jelent meg most ez a Száműzött történetek, és most hát vagy könyvhétre, vagy közvetlenül utána ez a Közel című regény. És versek, új versek? A verseket is össze kéne szedni, azokat is meg kéne jelentetni, akkor van egy félbehagyott regényem, aminek nagy része már megjelent, de még nincsen egybe simítva, úgyhogy azt is meg kéne csinálnom. Tehát azért még azt gondolom, ha egy pár évig élek, akkor 1-2 apróságot még tető alá hozok.